Érdemes hosszasan elidőzni a kifutók előtt is, hiszen zsebből kikandikáló Bennett kengurukkal is találkozhatunk a Nyíregyházi Állatparkban. A kicsik 3-4 hónapos korban dugták ki először a fejüket, s 5 hónaposan már időnként kimerészkedtek az erszényből. A pávián dombon szinte mindig zajlik az élet, hiszen több mint 10 kis majom született. De a Madagaszkár szigetén őshonos vörösvari fészekből is egyszerre 4 maki bébi bújt elő. Eleinte az anyaállat sokat tartózkodott kölykei mellett, de most már, hogy az apróságok 8 hetesek lettek, egyre távolabb merészkednek anyjuktól, és a felnőttekhez hasonló ügyességgel mozognak az ágak között. Az idei esztendő legnagyobb szenzációja a most mindössze 1 hónapos kis afrikai elefántborjú születése volt. Mindig hatalmas örömet jelent számunkra, hogyha kis állat születik itt a Nyíregyházi Állatparkban, de a kis afrikai elefántborjúra különösen büszkék vagyunk, hiszen zárt tartási körülmények között nagyon ritkán szaporodnak. Itt a Nyíregyházi Állatparkban ez már a 3. alkalom, hogy afrikai elefántborjú születik. A legifjabb apróság egy kislány, most már több mint 100 kg-os testtömeggel bír, és vele együtt most már 4 tagot számlál a Nyíregyházi Állatpark afrikai elefánt csapata, hiszen 2 ivarérett nőstény mellett a kis borjúnak egy 3 éves nagy testvére is itt tekinthető meg. Kopogtatott a gólya a Nyíregyházi Állatpark Afrika élővilágát bemutató kifutó rendszerében, a Tarzan ösvényén is. Az eddig 5 főből álló zsiráf család ugyanis egy újabb taggal gyarapodott. A 450 napnyi vemhességi idő után világra jött kis zsiráf, jó egészségnek örvend, fokozatosan ismerkedett meg a zsiráf csapattal és a nagytársas kifutó többi lakójával. Már a névadóját is megtartották, ezentúl a Zulu nevet viseli. 2 héten belül 4 katta született még a parkban, a leginkább mesebeli manócskákra hasonlító állatok kék szemmel jönnek a világra, de szemük pár nap után élénksárga színűvé változik. Míg a legifjabbak anyjuk hasán csimpaszkodva töltik mindennapjaikat, az idősebbek már olykor a felnőttek hátán lovagolnak. A csoport minden nőstény tagja részt vesz a kicsik nevelésében, sőt az anyák egymás között is cserélgetik a kölyköket.